Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Egy helyzetjelentést szeretnék ma nektek adni. 2024. július 28-a van. Hol tartok a nyulászatban, hol tartok a gazdaságban, és hol tartok a garázsal kapcsolatban, hiszen arról is volt egy videó. Hát röviden ezzel kezdeném, mivel a garázs ugye eddig elkészült, az elektromosság is már lassan bevezetésre kerül. Sajnos csak eddig jutott el a mester, munka után jön csinálni. Kapu is itt áll, végül nem bukókapu lett, mert az rohadt drága volt, hanem egy sima nyitható kaput választottam, ami emberileg megfizethető árba volt. Itt még kell ezt a falat vakolni, főleg azért, hogy nehogy valami apró rákcsálók átjöjjenek a garázsba, és ezt leszigeteltem. Mint látjátok, ilyen szigetelő púrhabot használtam. Még nincsenek levagdosva, eltüntetve, tehát van még vele munka, de egyszerűen, mivel dolgozok, ha van egy csöpnyi szabadidőm, azt se itt tudom elkölteni, mivel a nyulakkal kell és a gazdasággal foglalkozni. Úgyhogy ez majd csak megint, hogyha lesz augusztusban szabadságom, akkor tudom majd folytatni. De a nyulakról szeretnék főleg nektek egy helyzetjelentést adni, mivel ugye legutolsó helyzetjelentésemben mondtam is, hogy azért nagyon szépen viszik a nyulakat, nagyon szépen tudtam elfeladogatni. Na most ez úgy volt, hogy ahogy kijött, tudjátok, én Kárpátalján élek, és az pedig Ukrajnában van, és kijött az új mozgósítási törvény, és emiatt a férfiak, akiknek nincs olyan védettségi papírjuk, ami lehetővé teszi, hogy ne kelljen szolgálniuk, nem közlekednek az utakon. És főleg a vásárlóinak a java része, ugye kárpátaljai magyar nemzetiségű, és így egyik napról a másikra, de tényleg így április 1-től szinte megszűnt, nem, május 1-től szinte megszűnt teljesen a vásárlás. Tehát még az érdeklődés is, mivel az emberek nem nagyon jöttek ki az utakra, főleg a férfiak. Na most mégis ettől függetlenül Isten kegyelméből sikerült azért különböző praktikákkal csökkenteni az állományt. Praktikák alatt azt értek, hogy bár több munka volt egy nyúl eladásában, ami azt jelenti, hogy ugye be kellett pácolnom, ki kellett füstölnöm, vagy pedig vágónyúlként adtam el sokszor még az értékes tenyészállatokat is. Viszont elértem azt, hogy a kb. 250-es állományomat le tudtam csökkenteni, mire kitört a nagy meleg, az igazán nagy meleg, erre a szintre. Bár az első, a nagy meleg, amikor beindult, az első héten rengeteg nyulam volt még, de amikor láttam, hogy milyen körülmények között vannak, hétvégére rendeztem egy nagy vágást, és több mint 20 nyulat vágtam le, és válogatás nélkül azokat vágtam, amelyik ketrecekben sok volt, hiszen csökkentenem kellett a darabszámot ólanként, és nem tudtam máshova elhelyezni. Na most közben már megkezdtem a szelekciót. Ide tiszta nőstények vannak most jelenleg berakva. Ez 2 zsanett nőstény, a többi pedig pannonfehér. Hát ők belőlük lesz majd a következő állományom, tehát ők lesznek meghagyva most tenyésznyulaknak, és nagy valószínűséggel szinte, fogom persze még őket részletesen vizsgálni, különböző feltételek alapján, hogy melyik marad meg valóban anyanyúlnak, és aztán pedig kapnak egy fülszámot. Úgyhogy a megígért fülszámos videóm az, ha minden jól megy, az augusztusban el is fog készülni. És elnézést kérek, hogy már megígértem korábban, de egyszerűen nem fülszámoztam azóta a nyulakat, mivel nem tenyésznyúlként vitték el, ezért egyszerűen nem volt értelme egy ennyi csomó munkát ráfordítani csak azért, hogy egy fülszámot beletegyek a nyúl fülébe, mert nem kis munka. Most megmutatnám, hogy mi maradt a jelenlegi állományomból. Nézzétek! Ugye a német óriásokat nem nagyon vitték, és éppen ezért
meghagytam a német óriásokat magamnak. Na most, hopp, itt is van két kis szürke. Most úgy döntöttem, hogy most ilyenkor kell megtervezni a 2025-ös évemet, legalábbis az indulást. Éppen ezért úgy döntöttem, hogy nézzétek, milyen gyönyörűség. Ezért úgy döntöttem, hogy őket fogom tovább szaporítani inkább, tehát a német óriásokat, és egy minimális mennyiséget, tehát egy ilyen 10 anyát hagyok csak meg maximum a pannonokból, és természetesen a bakokat, amit már külön kihoztam, vérvonalakat, azt mindenképpen tartanom kell tovább, hogy tovább tudjam vinni az állományt. Ehhez megvannak, hogy a német óriásokat tovább tudjam vinni, megvan a megfelelő alapanyag. Nézzétek, itt is egy gyönyörű anya. Nem tudom, mennyire adja vissza a videó, de több mint, hát ilyen 8 kg körüli már most, és még nincs egy éves. Hát ezt a bakot valószínű ismeritek. Ő már szerepelt korábbi videóban. Sajnos a testvére elpusztult. Ja igen, arról is szeretnék egy pár szót ejteni a pusztulásról, hiszen meséltem korábban nektek, hogy nincs olyan nyulászat, ahol ne pusztulna nyúl. És aki azt mondja egy nyulásznál, hogy őnála nincsen nyúlpusztulás, akkor az hazudik. És meg ezt megmutatom nektek. Két szép lepketarka, egy ezüstszürke és egy fekete. Helyhiány miatt egyelőre itt vannak, mivel itt még nem sikerült kipucolnom a ketrecet, ez meg időhiány miatt. Ott egy pannonfehér. Itt mutatnám is, hogy ez a ketrec azért van üresen, mert itt 2 darab lepketarka bak volt, de olyan gyönyörű szép lepketarka bakok, hogy hát ilyen 4 hónaposak voltak már, még nem berzengedtek egymással szembe, már kellett gondolkoznom, hogy mikor szedem őket szét, de gyönyörű pettyezéssel, gyönyörű formával, mindenbe tökéletesek voltak. El is döntöttem, hogy őket semmiféleképpen nem fogom levágni, hanem megvárom, míg felnőnek, mivel nagyon értékes nyúl lett volna belőlük, tehát kaptam volna akár egy ilyen 50-80 dollár vagy 100 dollár közötti összeget, tehát egy ilyen 2500 vagy 25 000, már forintban mondom, 25 és 40 000 forint közötti összeget is, akár hogyha egy éves korukat megérték volna, jó tenyésztőktől. És képzétek, jövök egy reggel, már a nagy meleg után, ez most egy hete volt, és csak érzem, hogy megcsapja az orromat az illat, és ugye mondtam mindig is nektek, hogy itt az a jó a mélyalmos tartásban, hogy itt nincsenek szagok, se pisiszag, se húgyszag, ha mondhatom így, se szarszag, elnézést, hogy ezt a szót használom. Tehát rögtön megcsapott ez a jellegzetes döglött nyúl szaga, és hát azonnal elkezdtem a ketreceket nézegetni, hogy vajon mi történt. És erre nézem, a 2 nyúl ebbe a ketrecbe, így néz velem szembe, egymás mellett szépen le voltak feküdve, és meg voltak dögölve. És semmilyen külső nyom, tehát nem külső nyom hatására, kerestem a pestis jeleit, a nyúlpestis jeleit, hogy nem-e véletlenül rossz oltást kaptak, mert az nem kérdés, hogy az oltást bekapták, de azt hittem, hogy rossz oltást kaptak. Hát nem kaptak rossz oltást, nem pestisbe hunytak el, máig se tudom, hogy mibe pusztultak el, és a 2 testvérük még maradt, mert összesen 6 fialt az anyjuk, viszont 2 megdöglött még fiatalon. És látjátok, ez a 2 testvérük volt, tehát ebből is látható, hogy ők nőstények, vagy ő nőstény, ő is nőstény, csak Zsanett. Tehát ebből látható, hogy milyen szép jószágok voltak, pöttyözésben mindenben látszik, aki ért hozzá, formába, és nekik semmi bajuk nincsen. Tehát nem oltási hiba volt, vagy nem szer probléma, és mégis elpusztultak. Nem volt időm felboncolni őket, mert általában, hogyha ilyen történik, akkor mindig felboncolom a nyulakat, viszont mivel munkahelyem is van, muszáj voltam munkába feleállni, ezért, és ilyen nagy meleg volt, félreragni a nyulat nem tudtam, ezért gyorsan nekiálltam, és természetesen elvájtam. De nagyon kíváncsi lennék, hogy mitől döglöttek meg, de van ilyen. Tehát erre szeretném felhívni a figyelmeteket, ezt azért osztom meg veletek,
hogy ilyen létezik, minden probléma nélkül. Úgyhogy ne lepődjetek meg, ha ilyen történik nálatok. Nem biztos, hogy ti voltatok a probléma. Nem biztos, hogy ti okoztátok az egészet. És most azért mutatom ezt a nőstényt, mert emlékeztek, volt egy olyan problémám is, amikor a nőstény az egyik lebénult, ugyanilyen lepketarka volt, és ez a lepketarka nőstény, ez annak a testvére. Na most ő elkezdett szintén a fialás után, olyan 2 hónaposak voltak a kicsik alatta, és elkezdett ő is lefele bénulni. A kicsiket azonnal leválasztottam róla, hogy ne zavarják, és azóta rögtön átköltöztettem egy ilyen nagyobb ketrezbe, bőséges mélyalom tartásba, és azt vettem észre, hogy már nagyon járni se tudott, hogy szépen, de biztosan erősödik, és magához jött. Ha minden jól megy, akkor ez a következő időszakban, tehát ugye lesz augusztus vége, szeptember elején már pároztatni fogok, de ha kellőre kivárok októberig is, remélhetőleg még egy adag kisnyulat azért fog szaporításnak hozni. Ugye egy fiatal német óriás nőstény, őtet is várom a pároztatással, ugye most ősszel fogom őket pároztatni. Nézzétek a bakot is, hogy milyen melege van szegénynek, pedig itt nagyon jó helyen van, mert kint bár most van vagy 30 fok a napon, de itt szerintem 22-től nincs több, bár most nem húztam ki a hőmérőt, de ki fogom ide rakni. Még egy érdekességet megmutatok nektek, ezért is döntöttem emellett a videó mellett, hogy ezt megcsinálom. Nézzétek ezt a zsanetnyulat. Ez szintén egy lepke tarkának a zsanettje, egy bak. És nézzétek, milyen foltos a szőrzete. És egyszerűen nem tudok rájönni, hogy mi okozza, mert még vedleni nem vedlik, hiszen fiatal. Bunyó helyének látszik első nekifutással, de ez nem bunyó. Tehát nem kitépett szőrcsomók, mert nincs sebesedés. Egyszerűen kihullott a szőre, beoltottam invermektinnel, és várom, hogy most helyre jöjjön, mert szép az alakja, jó a formája, remélhetőleg helyre fog jönni, ha nem, tehát várok vele ilyen 2 hónapot, akkor pedig megy szépen a fazékba. Maga az idősebb, az 1 éves elért nyucik, azok szépen vedlenek. Nézzétek, itt egy szürke német óriásbak. Holnap neki is állok kipucolni. Mondjuk minden nap szedegetem a tetejét a szőrnek, úgy mint ennek is. Ez is szépen vedlik. Ez is gyönyörűen. Ott látszik a szőrén becsülette. Meg arra figyeljetek, hogy látjátok itt az ittatónál, itt tele szokta rakni szőrrel. Itt is látszik. Úgyhogy naponta legalább egyszer ezt leszoktam tisztítani, mert ilyenkor kerül be a legkönnyebben a szájába maga a szőr. És ha bekerül a étrendjébe, hát akkor, és a gyomrába, akkor probléma lesz. Biztos látjátok, hogy szénával vannak etetve. A lucerna széna, bár van fű a kerbe, most egyszerűen csak szükséghelyzetből kapják, ő egy bak amúgy, szükséghelyzetből kapják a lucerna szénát, mivel hogy sajnos a héten elromlott a fükaszám. Egy nagyon jó minőségű fükaszát vásároltam tavaly márciusban, Dnipro, itt ez egy jó minőségűnek számít, és aránylag megbízható termék. Eddig éjjel-nappal egy pöcre indult. Most, azt hiszem hétfőn be akartam indítani, hogy reggel megyek, ahogy felszáradt a harmat, mert volt egy pici harmat még, és akkor vágok le ott a lucernából a kerbe, mert folyamatosan nő a fű, meg a lucerna, és hozok fel nekik egy nagy furikka. Hát nem indult. Túlszívta magát, és ugye azok a problémák jöttek elő, hiába kivettem a gyertyát, próbáltam teljesen kiszedni belőle a benzint, érződött, hogy mindent elönt a benzin, és aztán mivel garanciás volt, ugye 3 év garanciát kapunk ezekre a termékekre, így bevittem a helyi szaküzletbe, úgyhogy várom, hogy kész legyen. De sajnos a kézi kaszámat, meg mivel évek óta kaszával, ilyen motoros kaszával kaszálok, gőzöm sincs, hogy hova tettem. És eleve le is tört a kocsa, úgyhogy ugyanmivel fogod aki tudja, hogy kaszát, már kézi kacsával tudja, hogy mi a kocs,
egyszerűen nem kaszáltam most füvet a nyulaknak, ezért nem kapnak csak szénát, és illetve még szoktam a kerből felhozni, mivel sok csemege tengerit ültettünk, és ugye már letörtük a java részét, mert beérett, ezért hozom fel a csemege tengerinek a szárát, és avval is étetem a nyuszikat megfele. Most minél az a cél, hogy minél kevesebb olyan dologgal étessem őket, ami pénzbe kerül. Tehát minél olcsóbban legyenek tarthatóak. És ugye itt vannak, amit mondtam nektek, ott vannak a nőstények. Itt is van egy pár nőstény természetesen. Ezek már szépek, és ez mind az anyjukkal együtt maradt. A fiúkat válogattam csak le róluk. Itt is nőstények, tehát azért lesz miből válogatni. És ugye ilyenkor jön az, hogy az idősebb, a 2-3 évestől idősebb anyáknál el kell gondolkodnom, mint például ennél az anyánál is, illetve ennél az anyánál is, hogy most hagyjak nekik még egy évet, vagy pedig kivonom őket a forgalomból. Ez nagy valószínűséggel úgy fog eldőlni, hogy az őszi párosztatásnál sikerül-e bepároztatni őket, és amennyiben igen, és akkor megnézzük a darabszámot, ugye, mennyit fognak lefialni, mert hogyha 7 alá esik a fialás darabszáma, akkor mindenképpen levágásra lesznek ítélve. Mert egy pannon nyúlnál az átlagos fialási arány minimum 8-9 darab. Nézzétek, ez is már alig fér a fészekbe. Ez is német óriás. Tehát azért lesz mit pároztatnom, űzetnem. És ha minden jól megy, akkor tavaszra felkészülök. Ez is egy fiatalabb német óriás, más vérvonal. Akkor tavaszra felkészülök a vásárlókra. És ha tényleg Isten is úgy akarja, akkor véget ér már ez az orosz-ukrán háború. Remélhetőleg jó fog véget érni, és akkor beindul újra az élet Ukrajnába. És ha beindul, akkor én nem félek attól, hogy mit kezdek a pannonfehér nyulaimmal, hiszen cél maga az ukrán piac. Cél a fenti piac, és rögtön megyek állománybővítésre, és rögtön itt még 3 ketrec építés lesz, hogyha ez tényleg megtörténik. Jó, még megmutatom a tyúkokat is, hát ők is nagyon nehezen, illetve a fűrjeket, ott is egy pár érdekességet mutatok. Ők is nehezen vészelték át nagyon ezt a nagy meleget. Képzeljétek, úgy jártak, keltek a hűvösbe, hogy széttárták a szárnyukat, hogy rendesen szellőzzön alattuk, és hát pedig van itt hűvös bőven, tehát mindig a hűvösbe voltak, de mégis az a meleg egyszerűen ölte őket meg fel. Mondjuk ami jó itt ebbe a ketrecben, amit megcsináltam, hogy a fűrjek jó bírták, mivel itt aránylag hűvös van, ugye jó a szellőztetése, és a nagy meleget is nagyon jó bírták. Na most ezt nézzétek meg, erről az érdekességről akarok beszélni, mivel észrevettem, hogy egyre több, a legutolsó videóm után, egyre több lábfájós fűrjem van. Mit jelent, hogy lábfájós fűrj? Nem bírnak lábon állni. És látom, hogy az étkezés sem megy annyira, se semmi, és itt is le is válogattam őket gyorsan rögtön. Látjátok? Itt vannak, ez egy ilyen betegszoba, mutattam is nektek, akkor csak egy fűr volt itt benne, most van vagy 12. És elkezdtem kommunikálni egy magyarországi fűrtartó ismerőssel, akit így a Facebookon keresztül ismertem meg. Ő adta amúgy korábban a tanácsot, hogy állítsam össze a saját keverésű fűrtápot. Itt van, ez az ő tanács alapján étetek. És így felvettem vele a kapcsolatot, megkérdeztem, hogy mi lehet ennek az oka, hogy ilyen történik, hogy ilyen probléma van, mert látszik, hogy fáj a lábuk, nem bírnak lábra állni. És ő azt tanácsolta, az első, amit elrontottam, hogy ezek a fűrjek még fiatalok, de helyhiány miatt, ahogy megérkezett a gyári ketrec, én rögtön betettem őket a gyári ketrecbe, és azt mondta, hogy rácsos ketrecre csak akkor szabad tenni, tehát rácsos talapzatú ketrecre, amikor már tojnak.
addigra már úgy megerősödött a lábuk, de addig ilyen mély almos tartásban legyenek, vagy olyan helyen legyenek, ahol megfelelő homok vagy valami van alattuk. Hát ne tudjátok meg, hogy mit elkezdtek művelni, mikor benyomtam nekik ezeket a kis kartonlapokat, mert ideiglenes megoldásként erre a kartonlapra gondoltam, de közben jött egy másik jó tanács, hogy szintén tőle hallottam, hogy régi pólókat tegyek be, ilyen rongyokat a fűrjek alá, egy hétig legalább, vagy 2 hétig, hogy hadd erősödjön a lábuk. Úgyhogy ezt mindjárt meg is fogom csinálni mind a 3 részen, mind a 3 szinten, mert a 4. ugye még nincs betelepítve. És remélhetőleg meg fognak gyógyulni, illetve, hogyha már azt a tippet is megkaptam, hogyha már tojnak a fűrjek, és akkor történik ilyen, tehát már megvannak kellően erősödve, akkor valószínű, hogy kálciumhiány lehet, tehát kálciumot kell pótolni. Mondom, én erőre gondoltam, ezért már rögtön most kapják tőlem a kálciumot, úgyhogy ide is hoztam egy pár beteget. Itt látszik is, hogy szegényke hogy el van nyúlva, és hogy le van gyengülve, de erősödött, mert tegnap például hiába így leültettem, nem bírt így ülni. Úgyhogy ha minden jól megy, akkor ki tudom őket kezelni, de számítok 1-2 elhullásra, vagy akár 10-20 elhullásra is, de azt beszéltük pont a feleségemmel, hogy semmi gond, hiszen ez a tanuló pénz. Jó, hát röviden és tömören ennyit szerettem volna megosztani veletek. Halad a gazdaság, termeli a napi megélhetésre szükséges minimális hasznot, tojást nem kell vásárolnunk, húst nem vásárolunk, semmi olyan zöldséget nem vásárolunk, ezt még megmutatom nektek. Igyekszünk mindent magunknak megtermelni, amit csak lehetséges, sőt még úgy igazából a kenyeret is magunknak sütjük, nem pedig boltit veszünk, főleg az összetevők miatt, és látjátok, nagyon szépen megnőtt a paradicsom, paprika, bár fű is van bőven, de maga a kert és az almás is elég jól helyre jött, a gyümölcsös, úgyhogy Isten kegyelméből nem lesz probléma, úgy gondolom, hogyha nekivágunk a télnek. Hát röviden és tömören ennyit szerettem volna mondani. Ha tetszett, amit hallottál, és még nem vagy tag a csatornámon, kérlek, csatlakozz. És ha szeretnél több ilyen videót is nézni, hallani, akkor várlak szeretettel, és abba is, hogy böngész a videóim között, hiszen nyúltartással kapcsolatban rengeteg hasznos információt fogsz kapni, akár hogyan kezd el a kezdetektől, mivel kell oltani, milyen betegségekkel találkozhatsz, és így tovább, és így tovább. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!